így indítottam el 2020-ban az Aliszka Barber Salont. Ugye én alapból jogásznak tanultam. Régen nem gondoltam volna, hogy valaha ezzel fogok foglalkozni. Figyeltem, tapasztalatot szereztem, és hát igazából én nagyon gyorsan belevágtam, mert amint meglett a szakvizsgám, akkor én utána egy pár hónapra rámányítottam is a saját szalonomat, ráadásul a Covid is volt, úgyhogy így beleugrottunk a mély vízbe. Nálunk a szakmaiság az nagyon fontos. Ezért én próbáltam olyan embereket is gyűjteni magam köré, akiknek ez szintén prioritás. Tehát fontos, hogy egy hosszú hajat is le tudj vágni, fontos, hogy ismerd a formákat, az alapfogalmaknak az ismerete, vagy a technikákat ismerd. Tehát mi is folyamatosan képezzük magunkat, hogy tényleg így mindenki folyamatosan tesz hozzá, és mindenki naptól napra jobb. Szerintem ez fontos, hogy mindig tartsunk valahova, és ne egy szinten ragadjunk meg, mert szerintem az a legunalmasabb dolog a világon, mindig ugyanazt csinálni. Természetesen ez az üzletpolitikában is visszaköszön, ugye magasabb árazással dolgozunk, hosszabb szolgáltatási időt alkalmazunk, viszont tényleg mindenki azt kapja, amit szeretne. Azt mondanám, hogy 5-en vagyunk, most 3 székkel megyünk minden nap, legalábbis hétköznap. Tényleg egy ilyen családias a légkör, jó a hangulat, jó beszélgetések vannak, és akkor ugye ennek az egész tapos történetnek ugye az ügyfelek is fontos szereplői, mert ők is azért jönnek ide, nem csak, hogy ők egy olyan hajat kapjanak, amilyet szeretnének, hanem kikapcsolódjanak, jól érezzék magukat, egy jó hangulatú helyen, ahol tényleg nyugodtan, ellazulva, egy kicsit kiszakadva minden napoktól jókat lehet beszélgetni, mint hogyha bemennél egy pubba, vagy nem is tudom mihez hasonlítani, ahol egy kis nyugiba tudtak egy sör fölött beszélgetni, vagy egy whisky fölött, és csak hát mi nyilván nem iszunk közben, de a vendégek megtehetik. Hát ugye az első 5 év az egy fontos mérföldkő, és szerintem nagyjából érvényesültek a várakozásaim. Egy picit lehet, hogy felül is múltuk, főleg az elején, mert sokkal gyorsabban beindult a történet, mint ahogy én gondoltam. Viszont én nem szeretnék itt megállni, és szeretnék mindenképpen továbbfejlődni, továbbfejleszteni a brandet, a vállalkozást, a csapatot. És nagyon köszönjük azoknak, akik velünk tartottak már a kezdetektől, mert tényleg nagyon sokan vannak, akik azóta itt vannak már velünk, és csak bővült a kör, szerencsére. A következő 5 évben, vagy nem is tudom milyen távlatokban beszélhetünk itt, 5-10-15 évben folyamatosan szeretnénk fejlődni és felfele menni. Szeretnénk a maximumot nyújtani, hát nem akarok ilyen kliséket puffogtatni, de tényleg ez a célunk, hogy itt mindenki jól érezze magát, és azt kapja, amiért jött. Tartsatok velünk ezután is. Illetve aki még nem járt nálunk, és meg szeretnéd tudni, hogy mi a különbség az átlagos hajvágás és egy prémium minőségű hajvágás között, ezt szeretettel várjuk nálunk.